napom, és... Sziasztok! Üdvözlök mindenkit az első YouTube videómban. Igazából én már nagyon régóta gondolkoztam ezen, hogy el fogom kezdeni a YouTube-ot, de igazából annyira nagy dolog szerintem elkezdeni, és annyira nagy felelősség, hogy így még sose vállaltam be. Viszont most nagyon megjött hozzá a kedvem, úgyhogy igen, bocsánat, hogy egy kicsit remeg a kezem, de kicsit izgulok. De remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó. Pár dolog rólam, Emmának hívnak, Budapesten élek, gimnazista vagyok, van egy bátyám, aki Hollandiába tanul, van egy nagyon cuki cicám. A szüleimmel élek ugye, viszont elváltak a szüleim, ezért 2 lakásban is, és 2 hetente váltok. Így nagyjából ennyi, ami ilyen általános infó rólam. Ma, mivel nemrég volt a szülinapom, el fogunk menni bruncholni, és nagyon-nagyon izgatott vagyok, illetve lehet, hogy moziba is fogunk menni, úgyhogy most megmutatom a szettemet. Szóval, van rajtam egy ilyen felső, ez vintage-es, illetve egy ilyen, nem látszik, de ilyen trapézkatya, meg még van rajtam ez a szokásos fülbevalóm, illetve ez az ilyen kis karkötő. Úgyhogy igen. Ma eléggé ilyen basic szettet választottam össze, viszont valami kicsit elegánsabbat szerettem volna, mert ez mégiscsak ilyen étteremszerűség, úgyhogy ja. Főleg, ha nem 100 emberrel dolgozol, Na, most már bruncholtunk. Nagyon finom volt. Én ilyen ex-florentint ettem, és ittam egy macsát. És bementünk egy ilyen nagyon cuki, ilyen postcard boltba. Én nagyon turistás voltam úgy, de úgy éreztem, mint hogyha tényleg ilyen külföldi lennék Budapesten. Most meg átjöttem anyukámhoz. Megjött a csomagom, amit apukámtól kapok a szülinapomra. Nagyon jó dolgok jöttek, például ez a Blue Light szemüveg. Annyi, hogy kicsit nagy ez a lencséje, de szerintem így nem olyan rossz. Aztán rendeltem egy ilyen macsatállat, mert nagyon régóta akartam, mert mindig csak macsát. Meg nagyon szeretek macsát csinálni. Van ilyen viszkem is, meg ilyenek. Viszont az egyetlen dolgom, ami még nem volt, ez a tál. Úgyhogy most ez is van. Rendeltem egy ilyen hajcsattot. Ez ilyen nagyon kis sík. Bár amúgy azt hittem, hogy kisebb ez, de tök nagy. Aztán rendeltem ilyen laposakat, ilyen French barát. Ezek is nagyon jól néznek. Aztán kedvencem, ez a Travel Journal. Ezt már nagyon régóta akartam. És ilyet az egy ilyen könyvelző is, de nem tudom meg. És vannak benne ilyen tartók, meg vannak mindenféle különböző lapok. És nagyon jó, és ezt majd mindenképpen utazáshoz van majd használni. Nagyon várom. Illetve még rendeltem egy ilyen coloring bookot is, amiben ilyen nagyon zöld kis képek vannak, mert imádok színezni. Igen, úgyhogy... Ja, igen, még van egy dolog. Még rendeltem egy ilyen Sunrise Alarm Clockot is, ami egyébként nagyon szép, hogyha így felkelsz. Úgyhogy ja, ez nagyon tetszik. Mindenek nagyon örülök, és nagyon boldog vagyok.
És most én nagyjából kipakoltam, meg anyukám, ugye nemrég volt a szülinapom, és anyukámmal most találkoztam először azóta. Ilyen tortát hozott nekem, úgyhogy ez nagyon jó volt. Most már akarok tényleg valami sportolni, mert tegnap nem sportoltam, de ma sikerülni fog. És utána fogunk menni moziba. A Good Fortune nézzük meg, amikről amúgy jól hallottam. Úgyhogy igen, ennyi. Most már másnap reggel van, és nagyon jó volt ez a film. Nagyon vicces volt egyszer, meg így volt ilyen deep jelentése is. Úgyhogy én tényleg nagyon élveztem. Ma már néztem a YouTube videót Ava Jules-tól, akit imádok. Nagyon jó. Meg elkészítettem valamennyire. Most meg fogom próbálni ilyen blowout-ba megcsinálni a hajam. Anyukámnak van ilyene, és még sose próbáltam. Ma megyünk múzeumba, meg valami kajálós helyre, de még nem tudom hova. Most végeztünk a múzeummal. Végül a Ludwigba mentünk, ami egy ilyen kortárs múzeum. És most itt vagyunk a műpába, amit most csak várom anyukámat, és utána megyünk kajálni, és szerintem amúgy rámenezni fogunk, de nem biztos, mint bármi lehet. És egyébként nagyon jó volt a múzeum, tehát én nem nagyon szeretem a múzeumokat, mert szerintem túl sok minden van benne, és egyszerűen nem befogadható, az is egy rossz információ átadási módszer, de most nagyon jó volt, és nagyon élveztem. Na most már délután van, 4 óra, és már haza is értünk be mindent, csak most elmegyek egy csomagot feladni. Nagyon-nagyon fáradt vagyok, nem tudom, amíg ma volt az óra átállítás, már 5 óra lenne, de akkor is. Én úgy érzem, mintha már ilyen este 9 lenne. De mindegy, sok mindent csináltam amúgy. A Rámenkába akartunk volna menni, viszont találtuk sehol, és azért a Rámenkazuba mentünk. Kicsit awkwardon érzem magam. De mindegy, holnap még nem nagyon tudom, mit fogok csinálni. Pont arra a napra nincs semmi programom. Lehet azt is levlakolom, de lehet már nem. Majd meglátom, hogy mennyit fogok, vagy lehet másnap fogok. Úgyhogy igen. Sziasztok! Most már így viszonylag este van. Reggel csináltam ilyen fahéjas, almás, jogurtos, szabos reggelit, ami nagyon-nagyon finom volt, illetve vacsorára pedig ilyen levest, ilyen igazi paradicsomlevest. Nagyon nehéz volt, de sikerült végül. Olvastam is, meg elmentem sétálni, és most már egyébként 7 óra fele van. Még journaleztem is ma. Egyébként nagyon élvezem így az őszi szünetát,
hogy nincs nagyon dolgom. Tényleg ilyen minimálisat tanultam ma is, és majd még lesz pár nap, amikor kell, de nem annyira durva. Egyébként itt mögöttem a könyvespolcon van, még nem mondtam, de imádok olvasni, ez az egyik kedvenc és legeslegnagyobb hobbi, és ez még csak így a fele könyveim, mert a másik fele az anyukámnál van. Amúgy szerintem majd fogok beszélni azokról a könyvekről is, amiket most olvastam, vagy most olvasok, mert én nagyon szeretek ilyenekről beszélni, illetve filmekről is, szóval, hogyha gondoljátok majd azokról is. Szívesen beszélek itt ezen a csatornán. Na most már valamennyivel később van, és egyébként ezt nem is mondtam, de mostanában nagyon próbálom így megtalálni, hogy mi az én hobbim, és igazából mi az, amit tényleg élvezek, és tényleg így kikapcsol, és illetve lefoglal a szabadidőmbe. Ugye ilyen az olvasás, amiről már beszéltem, illetve a naplózás, és nagyon szeretnék valami újat kipróbálni, úgyhogy ha valakinek van valami jó hobbija, akkor mindenképp írja le. Amúgy még a szünetben nem nagyon tudom, hogy mit fogok csinálni. Tervezek pár barátnőmmel találkozni. Valószínűleg kávézni megyünk, mert én mindenkivel oda megyek. És van egy listám is kávézókról Budapesten, és mondjuk a 80%-ukban már voltam is, és ilyen 300 kávézó van a listán. Tudom, kicsit őrülten hangzik, de szerintem egy nagyon jó hobbi, mert tényleg kimozdítja az embert, megismer új helyeket, tud ajánlani új helyeket, és kávézás közben meg rengeteget lehet beszélni. Szerintem ez az egyik legjobb alkalom erre. Na, sziasztok! Már reggel van, kedd, az a 4. nap a vlogból, és szerintem ez lesz az utolsó, már nagyon hosszú lesz ez a videó. Így nem, de hogyha többet csinálnék, több napot. Ma az a terv, hogy kb. 1 óra múlva, 11-re megyek fodrászhoz, illetve fél 4-kor találkozok az unokatesómmal, akivel nagyon jobb vagyunk, és elmegyünk kávézni. Úgyhogy igen, ez lesz a mai terv. Egyébként a fodrásznál szerintem ilyen layeröket fogok vágatni. Még sose volt nekem olyan hajam, mert én sokszor szoktam csinálni ilyen heatless curls-t, és ugye akkor nem tudok. Szóval ezt még át kell gondolnom 1 óra alatt, de szerintem ki fogom próbálni. Nem ilyen nagyon durvát, de valamennyire, illetve le akarom vágatni a végét, mert annyira nem egészséges. Igen. És egyébként ezt a kardigánt, ezt most rendeltem Vinted-ről. És most reggel kivasaltam. És nem tudom eladni, hogy tetszik-e. Na most voltam fodrásznál, és ilyen lett a hajam. Ilyen hajam még soha nem volt, és nekem nagyon tetszik. Már kicsivel később van, és nem is mondtam nektek, de az elmúlt napokban van egy Netflixen egy sorozat, amivel így obsessed vagyok, tehát nagyon-nagyon imádom, és folyamatosan ezen gondolkozok. A Offline Love, ami egy ilyen japán társkereső show, vagy játék ilyen igazából. És nagyon-nagyon jó. A Nizába játszódik. A telefonokat az embereknek, akik ebben ugye benne vannak, le kell adniuk, és így nem tudom, csak egy ilyen térkép van náluk, meg csak úgy találkozhatnak, hogy összefutnak Nizába, vagy írnak egymásnak levelet, szóval nagyon durva. De úristen, annyira jó. Most már másnap van, tegnap már nem nagyon tudtam bejelentkezni, viszont nagyon-nagyon jó volt a kávézás, és utána még sétáltunk is, és nagyon hangulatos volt. Nagyon szeretem a várost, amikor már sötét van. Szerintem jó látni, hogy van élet akkor is. Remélem tetszett nektek ez a videó. Mindenképp fogok majd még csinálni,
és köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!